megérkezett a helyszínre, kiszállt a kocsiból, akkor érezte, hogy van egy belső hívása, fel is ismerte, hogy kihívja Sándor Csikar. Úgy érezte, hogy ezzel az érzéssel nem tud tárgyalóképessé válni, úgyhogy inkább visszamászott a Mercedes Vitójába. Vadász horgászemberhez méltóan. Megtalálta a kellékeket, egy vödört és egy nagy zacskót. Figyelj, most oda verje, hű, még egy. Kitette, amire így nem volt szüksége, megkötötte a zacskó száját, kiszállt a kocsiból. Felbogozta! A ruháit, szükörkihajt. Öcsém. Az zacskó és tartalma kirakva a képháztető és a szélvédő közé. Igazi tart a nyakedvét, mire lett figyelmes, hogy egy át elrohan mögötte, elragadja a zacskót, és egy hajléktalan megszabadította zacskójától és tartalmától, lecsapott a nagy lóvéra. Figyelj! Nem akar látni, amikor kinyitotta, és rákacsintott, zacskójának meleg tartalma.